Köszönök mindenkit, most indultam el hajnali fél öt környékén, van most. És mai nap egy ilyen hatalmas teljesítményt utána fogunk menni. 27 km környétől Kisbédig fogunk majd gyalogon a 13-as vonalon. Egyelőre még várunk egy busz, vagy hévet, vagy valamit, amivel el tudok menni a metróhoz. Aztán irány Kelenföld. Ott szállok majd föl az S10-esre. Vagy az S12-esre, amivel ugye el lehet menni környéig. Tatabányán még valószínűleg át kell szállni. Ha csak nem egy közvetlen oroszlányi vonat jön. Egyelőre most ennyi. Mindjárt megnézem a futárt, hogy mikor fog valami jönni. De még most indultam el itthonról. Fél öt környékén vagyunk. És ez egy egész napos program lesz. Hát várható 27 kilométert olyan... Hát szerintem olyan délután 4-5 fele. Addig lesétáljuk. Viszont az utolsó vonatot vagy Kisbéren azt muszáj lesz elérnünk. Ami meg olyan, azt hiszem 17 körül megy. Úgyhogy tartsatok velünk, természetesen a videózni folyamatosan fogok az úton. A többit meg majd meglátjátok. Alihó, de megérkeztünk környére, most már gyalogolunk a 13-as mentén. Itt van egy tó mellettünk. Állomás arra van, azt már elhagytuk. És így megyünk előre, itt van a főszervező Ádám is. Jó. Hát egy 29 kilométert fogunk menni környén, vagy egy Kisbédig. Most vagyunk környén. És azt hiszem, hogy van 3 kilométer múlva lesz egy megállóhely, hogyha jól láttam. Kecskét, igen, az lesz az első. Utána Dod. Dod. Ja, Császár. Császár. Aztán majd előbb-utóbb eljutunk Kisbédre. 16-45-kor megy a vonatunk vissza, azt kéne elérni. Vagy a másikot. Hát vagy igen, 19-20 valahánykor is megy egy. Vagy busz. Az a vészvonal, oké, mert a buszban eltelenzete, adásul meg se néztem, úgyhogy az majd ott kell, hogyha... És elvileg az a vonal lesz a miénk, vagy másik, ez csak egy rakodó lehet szerintem. Az meg egyenesen, ez lesz az. Ez rakodó. Ez... A villamosított meg ugye az oroszlány fele megy. Úgyhogy hát egyenre így járunk. Hát most ugye gyalogoltam szerintem kb. Egy fél kilométert. Hát még egy olyan 29 hátra van, vagy 28. Egyébként az egész vonal azt a Tatabányától Pálpáig olyan kb. 90 km. És abban 8 km környé meg lehet tenni vonaton is, mert addig közösen megy az oroszlányival. Hát a többit meg majd le kell gyalogolni. Na, majd később jelentkezünk még. Jön vissza az oroszlányi vonat. Ezzel jöttünk. Na, és sikerül haladnunk egy állomás közt, Kecskéd, szokásos, és van világítás. És ilyen fasz a világítás van. Betonaljak, múlva. És a megállóhely. Haladunk közben. Hát még nézze is, meg van a beadás. Ja, hát ez a sorompó még üzemel. Igen, valószínűleg az iparvágány miatt eddig még járható, oda meghagyták. Egyébként valahol ezután lesz az erőműnek egy iparvágány kiágazása. Úgyhogy szerintem majd azt meg fogjuk nézni. Jó, meg ráadásul tiszta esőcseppes a lencse. Le kell takarítani a lencsét is. Tiszta vízre. Egyébként igen, a kilátás az úgy megvan a hegyekre. Ködös? Hát, meg kicsit köd van, igen. Meg szemelkél az eső. Úgyhogy körülbelül az útnak az egy tizedét már megtettük. Kisbédig. Innen azért már gazosabb, ahogy látom. Ja. Ott előttünk már kicsit gazosabb a pálya eddig azért. Eddig úgy tűnt, hogy járható végig, meg hogy gazírtás is volt. Ez van belezve. Ja, igen, hát. Az, valakinek kellett egy izzó. Két lámpa működik, kettő. Ja, azaz. Szia. Utcalámpát egy százasé. Tessebb világ, de a búrája megvan. Na, azt még közelebb megnézzük. Szerintem kicsúzliszták. Igen, mert egyébként maga a falu vagy város, szerintem ott valahol arra fele van. És valószínűleg azért messzebb. Mert ez így nagyon ilyen semmi közepének tűnik.
aztán ugye... És akkor itt van még egy... Hát még megvan a burkolata, lehet, hogy kicsúszdiszták. Ki van belezve, Dan? Ja, nem. Alul. Ki? Azaz. Ott, a ott lógnak a drótok. Na hát nézzük, hát szerintem is benne állam, de nézzük meg. Fáz is kereső, neki jól lesz oldani. Hát az a baj, hogy ugyanúgy néz ki, csak más a fogása, ha van benne, meg ha nincs. Ja. Akkor lehet, hogy most bosizásús nyásos menet. Itt már eléggé úgy tűnik. Bár itt az egyenes szakaszon még járható, az biztos. Ráadásul az iparvágány kiágadás, még ha jól emlékszem, ez is vonóvezetékes. Na majd akkor azt megnézzük. Legközelebb majd ott visszakapcsolom, most vagyok rendsét tisztítani. Na. 120-as szelvény, 400 kV-os villanyvezeték, és azért hallatszik az amperek hangja, nem értek a videón is. Ja, meg ráadásul most ilyen párás, meg esős idő van, ilyenkor még jobban szokom. Az igen. Gondolj, mindjárt húz egy ízot. Annyira azért nem, most, de most azért egy esernyőt nem fognék a kezembe. Ja. Főleg fémnyelőt, igen. Fémnyelő esernyőt most nem fognék ja. Meg. Kicsit zizeregne. A fémlétvát most nem vinném a vállamon. Egy már jobban hallatszik a nép. Ez az. Nem semmi. 400 kV-os betápvezeték, még közel van az erőmű. Ott meg sétál is valaki. Nem közel, hogy van az épületén szerintem. Látod ott az utolsó? Ja, hát igen. Hát. Vagy mit csinál itt a puszta közepén? Szerintem ott az épületnél volt. Ott meg már van egy jelző megint előttünk. Az az iparvágánynak az előjel. Igen, valószínűleg... Betungetik vajon mit? Ha még fel is lehet venni a fedelét. Szerintem valami ézé kábel lakna. Szerintem is. Lehet a vonóvezetéknek. Vagy valami kábel lehet benne. Vagy valami közművezeték, bármi lehet. Akármi. Tudtam már másik tábla is. Az is lehet, hogy villanyvezeték megy itt, vagy bármi. Vagy valami távközlési. Lehet, hogy távíró vezeték volt. Vagy azokat régen póznák rakták, de nem mindenhol. Sőt, lehet, hogy ennek a vezetéke az iparvágánynál, hogy engedélyt kérni lehet. Mellék az iparvágányból a kihaladásra. Na, és csak az a fehér X az azt jelenti, hogy érvénytelenítve van? Igen. Hát az elvileg ezért lenne, fekete fehér. Csak annyit itt lekapott. Itt érvénytelenítve. Igen, az valószínűleg... És meg már sok le is van szerelve. Fedező jelző az, hogy... Előjelző. Sárga, na. Fehér, jó is egyébként, hogy itt vagy, mert így tudták, hogy most tanulod az F2-t, nem? Ez az F1-ben van. De azt is, nem? Mert ugye előző ilyen vasútas videóban már mondták egy páran, hogy azért így hülyeségeket beszéltem így jelzők terén, de most legalább így majd tudod mondani, hogy mit látunk. Alak előjelző. Neked jobban elhiszik, hogy ez tényleg az. Ja, az az. Alak előjelző. Látod? És megint ott vannak az esőcseppek. És ott van az X az, hogy érvénytelenítve van. Monóvezetékes. És ott van a szelvény. 122-es. 122-es szív. És volt itt egy ilyen fekete alapon fehér embetű is, az meg ugye a megálló helyet jelzi, hogy majd lesz egy valahol. Nem valahol, hanem fékúk távolságra. Hát igen, és most itt mennyi? 40-es most a pálya? Nem tudom. Szerintem annyi. Hát mert volt egy 10-es lassúja, de azt már hagytuk. 40-es szerintem. Na jó, hát majd meg... Egy bezárt vonal most alapból 20-as. Hát mindegy, megálló helyet azt úgy is fel fogom majd venni. Most akkor egy ilyen ennyi. Takarítani kell a lencsét megint. Na, bejárati jelző, meg itt van a kiágazás. De érvénytelenített. Itt csak, ott van. És ott előrébb már ott az előműnek a kiágazása. Attól sem vagyunk messze. Valószínűleg egyébként a pálya az eddig van járhatóval, tehát éve. Saját célú vasúti pályahálózat nyíltvonali elágazása. És valószínűleg eddig van megcsinálva. Hogy az iparvágány megszint utasításilag saját célú vasúti pályahálózat van. És eddig itt, de ott még ezért világít, ott még kandelábelek is vannak itt, de esetleg még valami lakodó is lehet. Ez volt itt egyben bokod is, megáll ja. A helyileg. Vagy csak a váltót világítják ki. Az a váltó. Ja.
Na majd akkor azt mindjárt megnézzük. Na csak közben akkor még. Na akkor ez itt kicsoda. Itt van a kiágazás, földkúp, egy... És itt a váltó. Még ez is úgy tűnik, hogy működik. De ez miért így áll? Ez nem, nem úgy a pálya fele szokott állni? Nem, mert egyenesen áll, ott csak le van kopva. Hogyha így amúgy áll, akkor az jelző kitérőbe áll. Aha. Ja, ja, itt van maga a kiágazás. Ugye, egész eddig. Ott a kiágazó vágánynak a vége. És itt meg még világítás is van. Ott meg valami van. Nézzük meg. Nézzük. Szemét lerobbik. Hát, valamit itt szépen. Hoppá. Hát ott van egy ezélekesz. Gyerek bicikli. De sőt, nincs benne, az egy polszívói ránézésre. Hát egy bicikli. Hát a simbicikli lenne, annak most jobban örülnék, már feltennénk a vágányra, aztán úgy. Itt lehet bemenni az előműbe. Hát most ilyen. Azért már sokkal gazdasabb a pálya, az látszik, hogy eddig van megcsinálva, mert az evébíde valószínűleg azért még. Már mostanában ide nem vittek semmit, mert már nem szénnel, hanem gázzal fűtenek benne. De hát bármikor lehet. Ha éppen nincs elég gáz, vagy több áram kell, akkor gondolom szénnel is fűtenek, és akkor... Azaz. Hát vadászokkal még nem találkoztunk. De elvileg vadászterületen megy az egész vonal. Na most elvileg itt valahol lesz egy megállóhely is. Volt, igen, az az. De régen eltüntették. Ilyennek nem, még a nyomát se látni. Ja, igen, ennyire? Aha. De azért a táblája kint van. Jaj. Na az ott milyen jelzés? Ott előttünk, az ott... Hát ennyi sorompós útátjáró. Ja, csak hiányzik egy-két részem. Az útátjárót, az szokott ott valami csíkos tábla is lenni. Helye, az megvan. Meg ki szokták írni a szelvényt is. Hoppá. Ja, megvan, ez az. Igen, fénysülönpós útátjáró jelző, és rajta van a szelvény is, hogy hol van. Most nem szedem ki az élakaszból, hogy megnézzem. Úgyis valamelyre megyünk. Igen, végén azt hinnék, hogy lopod a vasút kínálgon át. Azaz. Szintén egy alakjelző, de valószínűleg az is érvénytelenítve van. Ja. Amúgy ott van a megállás helyi jelző, ott van a megálló hely. Annyi látszik csak belőle. Ja. Az A ott úgy se állunk meg, az már nagy A betű. A mint Ádám. Hát, igen, hogy A mint Ádám, vagy A mint, hogy A ott úgy se fogok megállni. Vagy úgy se ott fogok megállni. Vagy áll a bérslidő. És itt az iparvágány már leszünk. Ott. Műanyag. Betétes. Ja, azaz. Műanyag típus. Igen, itt már kicserélték a fatépléket műanyagra. Pont a bulvás videóban is ugye mutattam, hogy szét vannak rohadva a fatéplik. Na, itt már kicserélték műanyagra. Ott az erőmű, ott a kemény. Igen, és valószínűleg addig megy be ez a vágány is. Hát, ezen most nem megyünk végig. Most a másik vonalon megyünk. Igen, két akkor nem volt itt. Akkor eddig járható. Innen meg nincs hím. Viszadáig. Megvágóval. Ja. De megvannak a kapcsolószedek, és még a sincsavarokat is ott hagyták. Betonaljak is megvannak, csak hiányzik egy sínszál. Két sínszál. Vagy kettő. Mind a két oldalról. Ja, hát igen. Viszont ott már van tovább. Csak itt a hídról bontották ki. Meg a társak is valamit. Na vajon miért? Bár ez ugye ez ilyen hivatalos bontásnak tűnik. Szemét lerakom. Valahonnan ez az egység hiányzott, de nagyon. Nézd meg, itt még a sincsavarok is benne vannak, úgy benne, igen. Hát itt ott végig benne vannak, meg a kapcsolószedek is, minden ott van. És odafelem-felem mi van? Ja, ott igen, ott lesz egy ív megint a pályában. Hát itt nem biztos, hogy nem fog járni vonat egy darabig.
Hát végül is ez lenne a legkevesebb, hát ugye ezt a két sínszállat, ezt mennyi idő visszatenni? Ja. Hát de úgyhogy... Ez nagyon azon múlva. Ha megnézed, a csavarok is le lettek vágva, úgyhogy még a betonaljakat is cserélni kell. Hát most se tudja. Nem csak ekkora sín hiány. Hát mondjuk, hogyha a szakszolgált szedő ki, az nem lángvágóval szokta. Hanem flexel. Na igen, mondjuk ugye múlt héten jártam a Nagy Burmán, ott már majdnem másfél kilométer sín hiányzik ott az autópálya alatt. Az azért macerásabb lenne visszatenni. Meg itt ma azért az is jobban benőtte. Betonalja szakasz vége, és akkor innen már jön a talpás. Sokkal tovább, és meg a sinek is vékonyabbak. Keresünk valamelyiken egy feliratot. Egyiken sincsen. Az meg semmi, sehol semmi. Na, azt nézem, hogy van-e valahol. Na, ha valahol találok egy feliratot a sínen, akkor azt megmutatom, de... Na, megvan. Ja, hát nem látszik, hogy hanyas. Mert sokkal vékonyabb, tehát ez szerintem ez 34-es irányézésre. Szerintem már csavar sem is sincsen benne. Hát igen, itt már azért fogy. Meg ugye volt egy sínhiányos szakaszunk is már. Ott viszont ugye előttünk azért már szépen néz ki a pálya. Itt már azért nem tűnik olyan, mert... Valószínűleg az iparvágányig újították, fel aztán lendületből eddig futotta. És itt pedig már a régi felépítmény van, az látszik. Jó, szerintem előbb következő állomásnál majd szerintem visszakapcsolom, addig itt úgyse történik. Vagy ha valamit látok úgy közben, ami érdekes majd akkor. Na itt azért vannak friss talpfák, csak ezt akartam megmutatni. Hogy azért vannak frissen cseréltek. Nem olyan frissen, egy pár évvel ezelőtt. Hát, igen, de legalábbis újabbak, mert ugye vannak ezek a szarrárohadtak így mellette. Viszont az új talpfákban már nem tesznek szeget. Ezek szerint? Várja. Csak hogy látod, mert itt is van azért egy talpaszeg. Na, a fókuszt is megtalálja, akkor talán. De nem látszik, mert már elrozsdásodott annyira, hogy ne látszódjon. Ja. Beleütött évszámomba, hogy ezt mikor tették oda. Azért vannak itt nagyon szalta a fák, mint ez itt, meg ugye most cseréltek is, mint ez. Van amelyik rohad. Meg ott tagaz az űrszelvénybe, bár mondjuk ez a mondatnak nem lenne akadály. És viszont ezek a vizes talpfák még csúsznak is. Az ajzé, gaz van az űrszelvénybe. És azért, de ezek szerint azért néha cserélnek itt a fákat. Azért teljesen még nem mondtak erről a vonalról. De még az állomás nem látszik. Babnak még ott látszik a templom. Ja, tényleg, kamerával látok nagyítani, igen. Ott van egy templom, torony, az már akkor valószínűleg dalt fel. Tehát minden messze van még az állomás. Azért pár állapotok vannak, mondjuk még a következő állomásig mindig nem jutottunk el, de... Jövőségként... Egyébként megvannak a sinek, csak benőtte a gaz teljesen, és nem látszik, de... Úgy néz ki, mint a nem lenne sín, de van. Itt azért látszik, hogy azért így közelről nézve látszik, hogy megvannak a sinek. Nagyon dolgozik a termelőket. Na, bár ugye... gyomírtás óta azért ennyire be tudta nőni. De az is látszik, hogy azért meddig a gyomírtó meddig felmetezett. Ott, ahol világosabb színű, az biztos, hogy gyomírtó ott volt. De ott a távolban már látszik a templom torony meg a faluházai, úgyhogy már azért közel lettünk. De szelvénykövetnek már mióta nem látni. Ja.
De kettő darabot kiszedett. Ja, igen, így felbodítva egy párat, úgyhogy... De már valami 7,5 km biztos, hogy már lehet, hogy már 8-at is azóta. Sőt, biztos, hogy van már 8. Úgyhogy végül is haladunk. Úgyhogy, de azért kisbér még messze van. De hát ilyen tempóban bőven elérjük a vonatot. De még a talfa se látszik ki ebből a sok sárból. Ja. Valami vízátfolyás lehetett, hogy valami nem nyomhatta. Hát. Hát igen, erre viszont nem nagyon volt még talfa. Bár lehet, hogy talfa csere is volt, csak nem látszik. Annyira benőtte itt minden. Hát ez a nem semmi szakasz. Hát itt már a sín se látszik. Hát igen. Benőtte a sár. Pedig megvan. Csak a koronája látszik. Igen, de hát itt az van, itt igen, hogy vastagon. Te is ilyen, és látszik, hogy pedig a sínek megvannak. Itt is ott van. Ott van az, tehát így látszik, így hogy lépkedek rajta, így megvan azért. Itt is ott van. Meg azért néha így látszik, így fénylik. Meg kikaparta valami. Na viszont ott igen, micsoda hészak. Ott a talpa. Ja, igen, ennyi látszik a talpából. Meg azért van némi, az is mindenfele. Meg egy átjáró, ami de az illegális átjáró, az nincs jelölve. Hát, hogy ezt is azért elég szépen tele van sáron. Csak egy kicsit. Igen, az ott egy akna volt, de teteje alig látszik, viszont itt legalább kilátszik a sín valamennyire. Itt meg viszont az áteresbe, ott a csődbe valamit bekültetek, mert van nyom, kapálcsod a lesz, hogy jobban egy csak. Ah, valószínű. Az egy rókajuk. És ott hát neki volt ez, nem kellett kiástia, meg volt neki. Megoldotta. Alapból. Na lehet itt van a kis fok alattunk. 171-es szelvény, vagy majd lesz az útátjárónál. És egyébként onnan jöttünk, és megyünk be, és ez már dad. Ez már dad állomás, vagy megállóhely, vagy mi ez. Valószínűleg amúgy régen állomás volt, de már megállóhely volt a vonal életében is. De a bazaltkővel nem spóroltak. Ja igen, az Albert Express bejel. Bár az múlva ment, gőzös helyett nohabbal, tavaly előtt. Ja, azaz. Szerelvény érkezik az első vágányra. A vágány mellett vigyázzanak. Szemétvonat érkezik. És ugye majd ma mindjárt bemutatjuk az a felvételi épületet is, mert mindjárt ott vagyunk. Aha, és megvan a peron is. Régi rakodó. Azaz a régi oldal rakodó, tehát biztos, hogy volt még vágány. De valószínűleg már a vonal életében se használták. Ott van a régi WC-nek az épülete, melléke is, minden melléképület is van. Dad, igen, még ott van a régi. De még a régi neon betű is ott van. Ja. És ott van a forgalmi iroda, meg a váróterem. Szerintem lakott. Hát igen, de hát ez úgy tűnik, hogy jó állapotban van. És akkor az eredeti állapotában megvan. Meg a tető is elég. És ott van a pályatelefonnak a hely, az valószínűleg már működik. Na, kutya. Szerinted dalazsakon kívül van valami a pályatelefonnak az épületében? Nem. Ja. Kutya az van. Valószínűleg az emeleten egyébként is szolgálati lakások voltak. És abban laknak, de itt a váróterem. Ja, szóljál. Ja, megyek, megnézem a menetrendet, hogy mikor jön a vonat. Ja, hát igen, itt van a váróterem, ez volt régen. Hát, ennyi maradt belőle. De jó víz hangzik. Ez be van zárva. Már szerintem csak be van rohadva a rozsdától. Lakat nincs rajta, nem nyílik. Ez meg a forgalmi iroda.
menjünk be a forgalomba, kérdezzük meg, mikor jön a vonat. Ott van egy melléképület, ott előttünk volt egy WC, de azt már elhagytuk, amit még így használtak. Na, mit láthatunk még? Ja, jó napot! Jó napot! Na, megvegyük a következő vonatot, vagy menjünk tovább gyalog? Na, jól, akkor itt van. És még itt, ott a régi felirat. Na, szerintem az inkább már az új, azt még a vonal életében adták ki, a másik helyett. Mert a... Eredetileg ezeket a neonfényeket használták. Csak itt meg az első vágánynak ott a talpája. Ja, hát igen, ennyi, hát itt látszik az első vágány helye. Néhány talpfa. Hát ezt nem tudom, mikor szedhették föl egyébként. És valószínűleg igen, ott volt régen. A bekötés. Igen, hát annyi. Igen, de hát ez... Valószínűleg az ember lehet a régebben is szolgálati lakás volt, és azt most is lakják. Hát nagyjából ennyi szerintem. Így a Dadi épület bemutatása. Na, most már... Milyen messze van a következő állomás? Meg álló? Még egy 2 kilométer biztos. Hát annyi, igen. Hát onnan jöttünk, igen, ez a... Szerű. Ott van a punci, ez vadászterület, ott egy punci. Jó, na itt is azért vastag odáhol tartsadat minden. Volt is járt, meg csak? Az igen, az vadröfi. Az bizony vadröfi. Meg ide egy őző vagy szarvot is volt itt. Van lesz, annak is az átjáró jön át. Lehet, hogy körül is néz, hogy nem jön a vonat. Tűtűt elüttek a gondolat. Hát aztán szarvas még nem, de Birkát azt már többször gázoltak ott a 46-oson. Ott a szexádi érzéke van az új az már volt, hogy pörkölt lett az üzemi konyhán valószínűleg a kaja. Mert szerintem ez is 400 kilovoltos. Itt valami elosztó állomás lehet a környéken, azért van itt ennyi. Ez nem is tudom, ez már egy negyedik villanyvezeték, amiben belefutunk. Így 10 kilométeren belül. Hát most itt a nyíl egyenes a pálya egy darabig megint. Most ott egy szelvénykő, na akkor azt még... Akkor egyre még videózunk, és akkor azt megnézzük, hogy ez melyik. 84-esről indultunk, csak így emlékeztetőül. És ugye mögöttünk biztos nem fog semmi jönni. Az a sín hiányon nem bír átjönni. Maximum szemből jöhet vonat. 202? Ott körül. Hát annyi 202 irányítása. Hát akkor az... Hát annyi, akkor az olyan 12 km környétől. Van még 2 km. Hát kb. A következőig. Na ez mennyire zizeg? Na hát ez nem. Kevesebb áram van benne, vagy nem tudom. Vagy kevésbé párás most a levegő, vagy nem tudom mire. Hallom, hogy zizeg. Mennyire? Az valószínűleg 400 kilovoltos ez is. Hát igen, na ez mi? Szerintem valami érzik el. Hát valami, igen. Csont. Elkapott. Igen. Ebből már nem lesz pörkölt. Itt van valami madzag is kivezetve. A behatási pontnak a lehetett, hogy mi ez? Nem tudom. Lehet az ott? Valami madzag. Pedig itt átjáró sem nagyon van. Nem tudom mi. Hát nem, az előző átjáró az illegális volt, egy földutas. Egy pedig a másik vége a vezetésnek. Ott biztos nem volt még felonfó se. Ebből fénysodompóval találkoztunk már mióta jöttünk? Nem nagyon. Ja, egyszer. Egyszer volt egy fénysodompós átjáró még az elején. De azóta nem volt semmi. Csak nem biztosított átjárók voltak. És még igazán elágad, még állomással se, ahol kitérési lehetőség lett volna. Úgyhogy már 12 kilométert jöttünk. Na, itt azért már zúgnak az amperek fölöttünk. Pálcán. Gyere ide, jöttem egyre.
Ja. Meghívunk ebédel. Hát csak kéne puska is hozzá. Megérkeztünk a megálló helyre is. Itt volt a hipergyors ember, egyik lába itt, a másik meg ott. Na igen, arról jöttünk, és ez már maga a megálló hely, hát itt nem látszik a peron a gasztól. Ott van előrébb. Ja, ott van előrébb, és itt a... Van neki egy épülete és a megálló helynek, azt mindjárt megnézzük, és egyébként ez... Csak úgy most körülnézünk, hogy ez így... Ez a pusztai megálló hely itt a puszta közepén. Tehát ez aminek ugye nem lehet... Megmondani, hogy ennek mi értelme volt ide tenni. Akkor miért állt itt meg a vonat? Hát az mondjuk lehet. Esetleg a vadászok itt leszállhattak. De egyébként ennyi, hát itt a környéken se közel, se távol nincs semmi. Még azt sem tudom, hogy a falu, amiről elnevezték, az hol vanna. Még egy cipő, igen. Ja, és itt van a peron. Jó, most már megvan. Ott egy energiaitalos doboz. Hát van némi szemét, úgyhogy valaki járt erre valamikor. Hát ott van egy soproni, de 0%-os. Úgyhogy ezt Tibi atya meg ne lássa. Hát az. A guminősör. Első lépés a guminő felé. És itt van maga a megállóhely. Hát ez gyakorlatilag ennyi. Ezt a bodegát ezt még megnézzük közelebbről is. Még ott a padnak a hely, ez egyik része. Ja, hogy valószínűleg, ja, igen, volt itt egy pad is. Hát nyilván a fa részét azt már eltüzelték. De magát a... Ez itt már csak a tartója van meg. Na nézzük csak meg akkor. Ja, igen, itt volt a pad. Hát. Még lehet, hogy van itt egy pottyantós WC is. Na, nézzük meg. Jó, most legalább dadazsaktól nem kell tartani, így télen. Hát, itt nincs semmi. Szerintem ez volt a pince lejárat. De ide most nem lehet lemenni. Ez meg a váróterem. Ez meg. Ez igen. Látszik, hogy 11 éve nem járt erre vonat. Jó, más se. Ez volt a váróterem. A falfirkák azok itt is megvannak. Legalább valami megmaradt. FTC. Lomba a bajnok. Lomba a bajnok. 99. Cigány. Dad. Van egy dad. Ja, és itt volt egy ezécsempekájha. Ez itt egy kémény. Július 20 Milán. Csabi. Ez akkor az előfényképet is csinálunk. Ott egy fasza Csabi, igen. Kinga meg egy fasza Csabi. Ez már, na mindjárt egy pillanat, csak ez. Itt egy hűtőszekrény. Vagy egy annak látszó valami. És akkor nézzük meg az utcafrontot is. Mindenki, hát... Ennyi, tehát itt igazából nem tudom, minek volt megálló. De mostanában tudom, hogy nem használták. Ja, és egyébként meg... Gratulálunk Csabinak. Meg Kingának. Nézzük csak, meg Csabi. Kinga. És... De milyen jó ki van ott azért. A pinát is milyen jól megrajzolták. Ez én át kellettem eljönni. És még a fasz is szőrös. Én fasz is szőrös, meg a pina is szőrös. Megvárom, még kimászom, aztán én is megyek. Visszacsapódó. Ja, igen, egy Edda művek felirat is van. Hát nem baj, hát graffiti az ilyen helyekre való. Tehát itt a művészi hajlamot ki lehet élni. Nem pedig a flörtöt kell összebaszni, mint ahogy a múlt héten mutattam egy videóba. Hát egyébként igen, tehát itt ilyen vadak vannak. Tehát vadászok mondjuk használhatják ezt a megálló helyet. Hát most már nem.
tűnik, de használhaták, ameddig volt. Na, mehetünk is tovább igazából. Következő császár, ugye? Na, akkor gyorsan egy visszatekintés ide. Hát már a névtábla is leesett. Az sincs meg. Vagy valaki segített rá? Nem, vagy valaki lenyúlta. Végül is az már nem fog senkinek hiányozni innen. Mehetünk is tovább. Egyébként, na, ilyen tüntetjük, hogy előjöttünk. Mögöttünk a... Na, úgyhogy ha haladunk tovább, hát most így körülbelül a harmadánál, ha járhatunk. Nem, hát mondjuk a harmadánál már túlhaladtunk, mert majdnem a fele megvan. Mindjárt, akkor majd mindjárt. Szerintem egy olyan 2 kilométer és császáron vagyunk. Azaz. Hát igen, már itt valahol császár határában. Csak hát ugye ez van a vágányon, úgyhogy ezt meg kell kerülnünk. Hogy így, most jön a töltésmászás. De egyébként ott még volt egy útátjáró, de egyébként is semmi érdemleges nem volt. Most itt ez a szalon leked, na mindegy. Mász le, aztán majd meglátom, hogy... Esek vagy nem esek, mi? Nagyon csúszik? Nem. A fasz nem. Nekem nem tudok. Jó, én is megfogtam, de így... Csak egyesült, mert ezzel nem tudok mivel kapaszkodni. Meg így, hogy... Nem úgy kell töltés, mász, hogy egyik kezedben a kamera van, másikban fényképezőgép. Úgyhogy akkor kapaszkodod, de itt legalább vissza lehet mászni. Na, reméljük több ilyen nem lesz. Jó, hát ezen ha más nem, akkor lendületből felszaladok. Igen, az valószínűleg akkor az már császár, úgyhogy mindjárt ott vagyunk az állomáson. És akkor csak a nagyjából fél úton már vagyunk. Nem látok több ilyen egyenlőre. Oké, na. Egy töltésmászásra föl. Én fönn vagyok. Meg ráadásul nedves még itt a sín is, meg a talfa is, és még csúszik is. És még eléggé be is nőtte ott a dzsungel a őszelvény. Ez az, lásd a YouTube, az a mit nem szabad soha a gyermekvasúton, ne lépjél a sínszára, mert csúszik. Ezért van egy kis lejtő benne. Van. Hát akkor elvileg ott az egyenes után mindjárt, akkor az már császár lesz. Elvileg, hát itt már a falu vagy város széli házakat már látjuk, úgyhogy innen már nem kéne, hogy nagyon messze legyen. Hát aztán ugye, meg reméljük több ilyen meglepetés nem lesz, mint ami ott van. Mindjárt keresek egy szelvénykövet is. Hát elvileg 100 méterenként kéne, hogy legyen. Igen, ja, az mondjuk akkor, hogy itt volt egy előjelző. Ja, valahol. Kellett, hogy legyen egy előjelző. Csak eddig van. Hát igen, a vonóvezeték az eddig eljött. És hát váltó itt biztos nem volt. Itt, és hova váltott? Előjelző. Ja, előjelző, igen, hát azt mondom, hogy váltó nem előjelző lehetett. Azt tették ki. Úgyhogy akkor ez még csak az előjelző, akkor még lesz egy főjelző, és utána meg már az állomás. Hát végül is az még jó, az még elvileg lehető is már, ha tényleg az. Hát a bort csinálják a fejet is. Hát de biztos, hogy az csipkebogyó, mert azért, azért a saját meg a te botanikai ismeretedbe se bízok vakon. Lehet, hogy valami fosatós. Egy kis állat kell, itt mellettünk. Ott egy vonat. Ott egy ilyen vonatétrem, ugye? Western Train Coffee House. Azaz. Lehet valami westernos, mert ez van valami lovasfarm, nem tudom mi lehet itt. Van itt egy kisebb állatkert. Aztán ugye ez meg el is hozzátartozik. Az meg egy birka ott a háttérbe. Arrafele van még valami, ott egy focipálya. Meg elvileg ez már ugye császár. Hamarosan befutunk az állomásra.
Még vagy egy 100 méter. Hát ott igen. Ha valakinek esetleg kéne egy gerinc, akkor ide jöjjön. Hát most nem tudok szervészávot azóta sem mondani, nem láttam egyet sem. De azért alakulunk. Mindjárt ott is vagyunk. Azt mondom, azt már a fő utcája lehet a falunak. És ugye arról jöttünk. Közben újra elkezdesz emelkélni az eső, de ez még nem vészes. Csak egy picit esik. Így. Egyébként csak előre, de szintén itt. Ugyanúgy csak András keresztes átjáró. Ez jutott. Aztán akkor majd itt megnézzük a többit is. Hát igen, itt az állomás mellett van egy épület. Hát a lakat az itt van, tehát ide. De biztos valaki legyet, ja, hát mondjuk. Jó, hát ide most nem megyünk be. Itt van bent egy szekrény, meg egy ajtó. Van ott egy falikút is. Bár valószínűleg víz már nem jön belőle. Na, ezt viszont be lehet lenni. Mindig. Kevésőt osztom. Hát jó, de ez ennyi. Ez egy ilyen pince volt. De nézd, csak ez egy sínszám. Ez egy vasúti sín. Hát ez is valami. De itt nincs semmi. Ez be van deszkázva, OSB lap. Ott van bent egy András kereszt. Jó, menjünk akkor vissza. Hát itt meg ugye vissza tudunk menni az állomásig. Nem, meg az ott a háttérben az már az állomás. Most lehetünk kb. Fél úton, így jöttünk a 15 km-t. És akkor elvileg ott az már császár. Az még úgy néz ki, mintha az állomás épület lenne, úgyhogy szerintem ott komán ott leszünk mindjárt. És valószínűleg itt is vágányok voltak mellettünk, ez nagyon úgy tűnik, az egészen ott a lámpaoszlopokig. Itt lehetett még ugye itt egy vágány, meg ott egy másik vágány. Akkor már azt mondom, ez is még a vonal életében lett megálló hely. Azért szép, hogy 15 kilométert jöttünk, és még nem volt állomás, ahol ugye elmegyük keresztezni lehetne. Ez az ilyen 15 kilométer, anélkül az elég sok. Szúrós-baszót. Jó, gyerünk tovább. Igen, itt ilyen szúrós akácok vannak. De szerintem az akkor az ott a távolban már császár lesz. Na itt vagyunk császáron, közben megérkeztünk ide. Ott a peron. Ilyen szokásos, hagyományos. Akkor fényképezünk is császáról, itt van. Megvan még a régi ézé, neon. A neonok már nincsenek, de a felirat még megvan. Rögjük, Dani. Ja, oké, akkor majd később megyek oda és bemutatni az állomást. Egyébként valószínűleg ott is voltak vágányok az épület előtt. Ott nem, csak itt egy. Hát de hát ameddig a kandelárbelek vannak, ott szerintem volt még egy, meg itt is volt egy. Szerintem ez egy három vágányos állomás volt. Mindegy, ameddig a kerítés nem egy azon oldalán vagyunk, addig nincs baj. Meg nem tudjunk kijönni. Hát jó, nem fog kijönni. Nézzük, hogy... Ez maga az állomás épület, itt látjátok, mind néz ki. Na, jó napot!
Én még lehet, hogy van kint menetrend is, várja. Szerintem, hogy... Jaj, jó. Ó, pályatelefon. Dabazsakon kívül lakik benne valaki? Nem. És csak? Ott van a telefon, és itt a menetrend. Indulási időket nem írtak oda, csak vonatszámok. Ez volt a forgalmi iroda. De, és ilyen felhívás sem nagyon látni máshol. Menet egyik utazás teljes időtartam alatt a területés őrizzék meg. Tehát nem is az van kiírva, amit ilyenkor szokott, hogy már nem lehet jegyet venni, csak a kalahúznál. Viszont itt nagyon szép amiben meccsek mentek. Hát főleg döntetlenek. Bár a Karika az ott nyert egyet, az X az egyes se nyert. Igen, ott még van egy neonvilágítás, no, ott a következő meccs, ott is a Karika nyert. Hát az X az nem játszik valami jól. De ott viszont egyet nyert az X is. Akkor 2-1 a Karikának. Szokásos, ez megszokott mávos kerítés. Beton, egy sínszál. És mindenhol kutyák. Úgyhogy nagyon jól állunk. És itt is a mávos kerítés, de akkor valószínűleg az épületnek azon a része lakott. Ez be is van falazva. Azért megmutatom. De az a része az épületnek valószínűleg lakott. Meg ott nyitva van a kapu. Mindegy, a kutyák azok hátul vannak a kennelbe, úgyhogy nem itt. És szerintem mehetünk is. Hajáljunk egyet a futamon. Ja. Tényleg, most lehet kb. Fél egy, úgyhogy akár ebédszünet is most aktuális lehet. Ott a padra le is tudunk ülni. Kutyolgatással a hátérre. Ja. Hát mindegy. Na jó, hát akkor ez ennyi volt. Majd kivegyünk a nyílt pályára, aztán majd is ismét folytatjuk a videó összeállítást. Császár, ott van, császáron vagyunk. Számoló megint. Tudtuk majd, mi hiányzik éppen, hogy kicsit kajáltunk császárról, most elindultunk erre. Bazd meg, esik a hó. Úgyhogy mások ez hiányzott. Most lehet, amire elérünk Kisbélre, ebből lesz egy kis nagyobb hó, hogy fogunk az ajutni. Úgyhogy nem éljük, hát most úgyhogy... Eddig eső esett, most hó esik. Tudtuk már, mi hiányzik. Úgyhogy egyébként itt van mögöttünk császár, most hagytuk el. És elvileg még 12 kilométert kell menni Kisbélig. Ez most lehet kb. Fél egy. Van még 4 óránk a vonatig. 3-4-1. Hát akkor 3-4-1, tehát most hát, van úgy kb. 4 óránk legyűrni ezt a 12 kilométert, ami még előttünk van. Na, onnan jöttünk. Itt egy erdei út, és amúgy nem hiányoznak a csindek, megvannak, csak vastagon rá lett holdva a sár, de egyébként itt van. De benne, megvannak itt a csindek. Na közben egyébként valahol már 20 kilométernél járunk. És itt megint jön itt a saras része a dolgoknak. Itt legalább jobban lehet haladni. Király. Na, ez az onnan. Nincsenek kövek, nincsenek nagyon ezért talfák, hanem ráhordták a sarat, de legalább jobban lehet lépkedni rajta. Van még vagy 10 kilométer. És közben esik az eső, meg néha a hó is. Csak előre lehet még vagy 10 km, még annyi már nincsen. De hogy egy ilyen 8 km még tuti van. Ismét betonaljak. És megint egy balos. Szelvénykövet most se látok sehol.
Ilyen hagyományos, ezért TU betonaljak megint. Ezek legalább nem csúsznak annyira, mint a talpa. És elvileg hamarosan megérkezünk Etélyre. Szerintem úgy kb. 1 kilométer. Mivel már mióta jövünk ebbe az ívbe. És szerintem most visszafordultunk az évelül. Nem, már olyan régóta jövünk ebbe az évbe, szerintem már rég visszafordultunk. És még mindig nem értünk Etélyre. Mint ez egy kurva hosszú 2000 állomás távolság. De már jövünk vagy 2,5 órája Császártól. És még csak nem is látjuk. De már jöttünk, vagy legalább majdnem 6 kilométert jöttünk. Ezért ez így fasza. Tényleg fél kettő fele indultunk el Császártól. Ja, ráadásul. Pláne, 3:41, pláne. Hát már több mint 2 órája jövünk. És még mindig nincs vége az ívnek. Ezt nem viszem el. Már lassan Kisbérre is elérünk, nem hogy Etélyre. Egyáltalán milyen megálló hely ez az Etelem? Lehet, hogy jó, hogy megszüntették, mi ugye eljöttünk mellette? Nekem ez az ilyen felettégyen, bár még nem látunk semmit. Se peront nem látunk, de ezért meg hát Erdélyben jöttünk végig, mert magas töltésen. Ahol aztán minek lenne megálló. Nem tudom, de azért gyanús, mert már kurva sokat jöttünk. És megálló meg még sehol. És bementünk ebbe az ívbe, és már mióta itt mászkálunk. Semmi. És most megint talpás. És volt egy rövid betonalja szakasz, és most megint talpás. De ilyen 80-as talpaszegeket is láttam, meg 89-eseket. Mint jelentek ráadásul. Elég régi talpák. Mert most elvileg úgy kéne, nehogy először jön Ete, aztán utána Kisbér. És ez már a végállomás. Csak hát már 3 óra nagyjából elmúlt, hogy most van annyi. És ugye körülbelül egy vagy más óra múlva meg másod étedni fog. Na jó, hát akkor majd előbb-utóbb csak elérünk Etélyre. Megtaláltuk Etélyt így nagy nehezen. De hát ennyi az egész. Hát igen. Itt egy fél talpa. Ott meg egy egész átjáró. Meg egy azzal benőtt állomás. Ahol van, aminek van egy épülete is. Ami már félig le van rombolva. Egyébként ennyi, hogy ott volt annak az ívnek a vége, nem is kellett volna már sokat jönni. Ahhoz, hogy így videóval is meglegyen, de... És itt van. Hát szerintem ebből se sok maradt, majd mindjárt megnézem, hogy mi van ott. Hát itt szintén ez se lehetett egy nagy forgalmú állomás. Már tudod, hogy ez is állomás volt, szerintem itt voltak a mellékvágányok. Nagyon gyanús minden esetre. Ott van egy pad. Maradvány, igen. Hát, tipikusan ugye a beton részét nem lopják el, mert azon nem lehet semmit kezdeni. A fát meg el lehet tüzelni. Az ülőkéje, és akkor ez meg itt egy... Ez elég kicsi állomás épület volt. Hát, még hogyha, de szerintem azért voltak itt mellékvágányok, szerintem lehet, hogy lakodó volt. Mert különben miért épült volna ilyen messzire ez az épület magától? Ez csak egy váróterem. Menjünk, nézzünk be oda bent. Hát pedig volt fűtése is, itt lehetett egy kályha. Ja. Egy csempe kályha, vagy van vas kályha. Fénytüzelésű Sámson. 2017-ben itt még járt valaki. Volt egy Iki, meg egy Sámson. Hol? Van 2015 felé. Itt. Ott meg egy... Ja, meg egy Betty kurva is járt itt. Nem is olyan rég, 10.
Ja, ráadásul tényleg egy 3 hónapja itt volt. Akkor nézzük meg az utcafrontot. Most gyere ki. Hát, így se sok nézni való van. De ez nagy, ez az egész megálló. Hát most megálló hely volt. De valamikor ez állomás lehetett. Hát, itt túl sok minden nem volt akkor se. Szerintem inkább megállórakodó hely lehetett ez. Nem, mert egy ilyen kis állomás az mi lehet volna? Ez csak egy váróterem tulajdonképpen. Hát akkor vissza a vágányokhoz. A következő már kisbér lesz. Nem megállunk ilyen. Hát már valahol biztos. Ez egy maratoni gyalogás. Legalább több mint 6 kilométer volt itt. Méhek. Hol? Igen, hát valahol itt vannak. De hát ilyenkor a méhek alszanak így télen. Ja, ja, csak igen, csak részére fenntartott hely. Hát jó, hát akkor az még nem most van, hát ilyenkor a méhek azok alszanak, nem? Fiak. Jó, oké, menjünk oda. Még itt mit csinálok egy pár képet innen a megállóhely másik végéből. Van ám ott dzsumbúj. Meg esetleg még elnézek arra, hogy mi várható ránk, hogyha tovább megyünk. Hát, ameddig látom, egyenes. A magyar es. Ja, egyébként közben esik a hó. Egyébként a túloldalán a megállóhelynek meg ez van, ez itt. Tehát itt se közel, se távol, semmi. Tehát itt van ez a baszott nagy szántóföld, ameddig a szem ellát, így puszta. Másik oldal szintén puszta, ameddig a szem ellát, úgy az erdőn túl is. Tehát ez megint egy olyan megállóhely lesz, aminek így jelenleg nem sok értelme, és szerintem 11 évvel ezelőtt sem volt sokkal több, mikor itt még vonat jársz. Úgyhogy szerintem most muszáj megpihenni egy kicsit, mert ez tényleg egy maratoni volt, meg akkor még egy pár fényképet csinálok innen. Aztán majd valahol úton kisbérem, majd ismét jelentkezek. Ja, és közben esik a hó, aztán így esik rá a lencsére. Azért már lassan több lesz rajta a folt, mint a kép. Úgyhogy lencsetakarítás is most jön. Úgyhogy egyébként itt van a megállóhely másik vége. Ennyi. Meg most már én is kezdek fáradni, úgyhogy hát össze-vissza beszélek meg hülyeségeket. De ez azért van, mert már 23 km-t legyalogoltam, de lehet, hogy még többet is. Aztán az így már kezdek fáradni. Hát igen, onnak tűnik, hát 312. Jó, hát mindegy, legalább találtunk egy szelvény követéként. Itt ez a jellegzetessége meg volt ennek a túrának, hogy 302 pláne, ráadásul. Ez a része a túrának meg volt egyébként, hogy mióta császárt elhagytuk, gyakorlatilag egy vagy két szelvénykő összesen van, azok valahogy eltűntek a szelvénykövek, és ami meg volt, arról sem lehetett leolvasni a számot. Mert teljesen lekopott. Ja, egyébként ugye ete, tehát így nem tudom, de se közel, se távol, így elnézünk, semmit nem látunk. Tehát még azt sem lehet, hogy az erdő... Hol? Hol? Ott, bent. A bokor előtt. Tényleg? Csí, igen. Ott egy döglött őzike. Hát nem, hát akkor azt összeszedték volna. Hát az lehet, hogy halálra röhögte magát. Mert ugye elmenekült a vadászok elől, és halálra röhögte magát, ki tudja. Hát most akkor megyünk tovább kisbér felé, már nem jön más. Hát most megint volt egy kisebb ív, így ete után, és hát most úgy nézem, hogy nyíl legyen esett darabig megint. Ha csak nem ott a távolban, az még egy ív lesz. Gyanús minden esetre. Közben így szállingózik a hó. Komolyabban nem kezdett alá, viszont így kicsit megcsúsztunk időben, mert nem kalkuláltuk azt bele, hogy lassabban tudunk már haladni 20 km után. Úgyhogy esélyes, hogy lekéssük a vonatot. Úgyhogy, igen, úgyhogy kisbéren egy picit tovább tart a kényszert pihenő. Mondjuk úgy 7:30-ig, és akkor nem Fehérvár, hanem Komárom fele tudunk hazamenni.
Komáromban az egyesen csak lesz még valami. Ott azért viszonylag sűrűn vannak személyek. Úgyhogy majd valamit kitalálunk, ez egy előre nem várt része a túrának, majd rögtözzünk valamit, ha odaértünk. Egyre jussunk el Kisvérig, aztán majd meglátjuk. 19-20-valahányos vonatot már biztos el fogjuk érni. Csak szerintem ránk fog este lenni, mielőtt odaérnénk. De hát azért haladunk. De hát azt mondja a vonatból, hogy 4,5 kilométer, csak az valószínűleg légvonalba számol. Úgyhogy szerintem egy picivel több is lesz. De majd ha megérkezünk Kisbérre, akkor majd megmutatom, hogy pontosan mennyit mentünk a GPS szerint. De hát haladunk. Egyébként szintén lélekkel nem találkoztunk itt Császár óta. Mondjuk Császáron se, de ott amíg elment egy MTZ, igen, itt az egyik földúton, még amikor benn voltunk a megállóhelyen. Nem ott egy vadász lesz azért, errefele. Azért még vadászok járnak, ha más nem is. Úgyhogy egyenlőre haladás van. Nem tudom, elnézünk ott arra, hogy látunk, azt mondja, hogy van. Igen, úgy látom, lesz ott egy ív, valahol jó messze. Mindegy. Majd akkor később. Ez az. Egy nohapsör. Így már majd, hogy nem a cél egyenesbe. Ezért meg kellett szenvedni. De ha nagyon akarjuk, akkor egy talfa széle is lehet sörnyitó. Legalábbis most így rájöttünk, hogy működik így is. Na akkor, egy kis nohapsör. És van még olyan, legalább 3 kilométer mi van előttünk, de lehet, hogy több is. Haladunk Kisbér felé, ott a távolban már Kisbér látszik. És biztató, hogy az ív is arra fordul. Amelyre sejtjük Kisbért, és jó hosszú egyenes volt, amíg jöttünk. Most olyan 26 kilométer néha járhatunk. Vagy 26 és 27 között valahol. Hát ugye a szokásos, talfás, mert 48-as sínes pálya. Hát igen, na az egy csöppet kiszáradt. Ott van egy kidőlt fa, és hát igen, ennyi. És ez a másik fele. Meg lassan rákesteledik, és akkor meg már csak videózni lehet fotózni, nem? Úgyhogy most ilyen 16 óra múlt, nem is tudom, hogy ez 4-5 perccel körülbelül. És szerintem még egy olyan 20-25 perc és lemegy a nap. És így, sarszor egy olyan 2 kilométer még biztos van. Tehát úgy haladunk. És ezek a vizes talfák meg még mindig nagyon csúsznak. Meg sok a kavics is. Így. És itt nehéz haladni. De hát az idei első teljesítménytúra az mindjárt egy ilyen hosszú lesz. Többi ez után már semmi. Csak ennek érjünk a végére egyszer. Na hajrá, menjünk. Már jöttünk Etétől, egész pontosan 4 kilométernél vagyunk most. Etétől, hát most szerintem egy olyan másfél vagy maximum másfélnek kéne lennie. De mindjárt megy le a nap, úgyhogy jó ránk fog esteledni. És még ugye se közel, se távol nem látjuk az állomást. De azért haladunk. Nem, hát most már 27 kilométernél vagyunk, és nagyjából ennyire volt satszolva, hogy ennyit kell menni. Úgyhogy hát szemelt ki az eső, de más nincs. Eljünk csak már ugye egyre nehezebb, mert most már azért fáradunk. Hát, na, itt vagyunk.
megyünk, ugye Etétől 4 km, még előttünk van mondjuk. Hát remélem, hogy mondjuk 2 már nincsen, csak egy kicsit kevesebb. De még kisbért azt nem látjuk. És most megint egy erdei szakaszon megyünk, ilyen talfás részen. Úgyhogy azért haladunk. Közben merülnek az aksik is. Ugye, most szelvénykövet így hirtelen nem látok. Merre lennénk, de szerintem valahol a 330 meg a 340-es között. Ez a szokásos erdei. Most itt éppen, most éppen bevágás. Némi idejét a susnyás, itt van meg ez, rádolt a fal vágányra. Kikerültük. Rámjöttek a vágányra, és nagyon-nagyon jól rámjöttek, azaz látszik. Úgyhogy haladunk előre, de ebből már biztos, hogy vonatlekésés lesz. Majd hát, hogy már csak kisbéren fogok legközelebb jelentkezni. Na, haladunk. Egy felüljáró alatt. Mindjárt. És már lement a nap, úgyhogy mindjárt be is sötétedik teljesen. Most még fotózni még éppen lehet, de már csak 1600-as izóba. Kamerát is már kapcsoltam éjszakaiba. Ennyi. És még mindig mintha semmit nem haladtunk volna. Ja, itt lehet fölmenni, itt van egy lépcső fölfele. Itt majd van valami közút. Jön megint a frissebb talpfás pálya. Azt mondja, hogy még arra mehetünk. Lefitik. Ki ez a csicska? Ez mi ez? Ez mi ez? Igen, ez a másik, ez mi ez? Egy szar, ott hatalmas nagy betűkkel szar. És mindjárt ránk esteledik, egyébként arról jöttünk. És már 28 kilométert jöttünk. És még azért elég sok hátra van. Úgy néz ki, hogy csak nem akar megérkezni kisbér. Pedig már mióta jövünk. Na, igazán ide érhetne. És ugye úgy volt, hogy hát ugye 28 km, vagy hát 27 kisbér, hát az nem jött be, mert már 28-at jöttünk, és még mindig sehol. De hát még arra kell menni egyenesen. Na nézzük, mit lát a kamera ebbe a sötétbe. Világítunk oda a zseblámpával. De jó, már a láthatósági mellén tényleg visszaveri a fényt, legalább most már ezt is tudjuk. Bár a vonat nem pattan róla vissza. Hát ez van ránk esteledett, és még mindig nem vagyunk kisbéren, de a vonatot már lekéstük. 345-ös szelvény. Azt kérdezik, hogy... Ja, 84-estől indultunk. Sokat jöttünk. És a GPS szerint meg már majdnem 29 kilométert. Ez így nagyon... Az éve első teljesítménytúrája. És most milyen jól elszámoltuk magunkat. De innen már világ nincs messze. Hát fotózni már úgyse lehet. Most már csak videózni fogok. De hát innen ma a kamera se sokat lát. Így ott magam elé világítok, annyi. Ami jó, hogy most hoztam zseblámpát. Nem úgy, mint amikor a nagy vásárterepre mentem. De ugye az egész épületbe tudtam járni, kivéve a pincét. Lámpa nélkül az nem ment.
Én most ha visszamennék holnap, vagy valamikor, akkor már állva benne a lámpa. Sima így lenne. Hát ugye lámpa nélkül ezt látja a kamera most. Oda világítom neki a lámpát. Akkor 346-nál is lesz egy átjáró. Közben megérkeztünk Kisbélyre, de már itt vagyunk a váróterembe. Itt a vége, mentünk pontosan. Mutatom, annyi 30 kilométert. De miért mutatod fejjel lefele picigen? Na így már jó lesz. Tehát itt van a mai adat. Kicsivel több mint 30 kilométer, 30,07. Na az már valami. Úgyhogy most már csak meg kell várni a vonatot. Hát van még egy 2 óra vonatig. Így. Itt vagyunk, ez volt a vége. Minden már komálom, aztán utána onnan már valami személlyel festik. Úgyhogy ennyi, sziasztok! Úton hazafele, 336-os BZ. És 8? Nem 6? Ja, akkor 8. Ja, tényleg. Na, nézzük már meg. Szerintem itt volt megnyitva. Tényleg 338. Na, oké. Hát jó, 6-os könnyű 8-osnak nézni. Komáromba felszálltunk rá, hogy nem nagy nehezenség, hogy Komáromba, ugye Kisbélyen. Fáradtak vagyunk már. Megyünk Komáromba, táncálunk egy másikra, valószínűleg fölöltre, aztán irány a déli, aztán haza. Ugye itt tartunk. A tájból sokat nem lehet látni. Gyönyörködjetek a tájból, tessék. Ennyi, haladunk.